Megy? Nem. De? Ó, oh, egészségeteket. Ki mesél előbb? Te. Igen? Azt tudtad, hogy nagyon-nagyon régen voltunk együtt közösen így kamera előtt? Tehát ketten benne. Most ilyen hát szűk az a hely. A medencés, amikor nem mentünk medencézni, mert zárva volt. És? Az volt a medencés. És leültünk a ház elé filmezni. Na jó, de ketten nem voltunk benne egyszerre a képbe. Nem. Külön-külön. A bungéba voltunk szerintem utoljára. Még nyáron, tavaly nyáron. Nem baj. Nagyszerű. Na, akkor én mesélek. Jó. Hát, mikor elindultam Magyarországról Hollandiába, akkor javasolták, hogy ha kint vagyok Hollandiába, és mondjuk hosszabb távra tervezek, akkor építsek kapcsolatokat. Ez alapvető dolog. És hát ugye tanuljam az angol nyelvet és a holland nyelvet, mind a kettőt. Hát, a kapcsolatépítés az most per pillanat ott tart, hogy szerelmes lett belém egy holland faszi. Ez jól hangzik. Ja tényleg, neked már megfogták a seggedet. Ez túl sok információ volt a kelleténél. Tudom, tudom. Figyelj, Hollandiában vagyunk, ez itt teljesen természetes dolog. Tehát itt például, hogy mondjam, legális a melegházasság. Tudsz erről valamit? Na mindegy, én eleinte az Albert Heijnbe jártam vásárolni, mert ugye készpénzzel vásároltam, mindig pénzt kellett kivennem. Nem tudtam, ott nem lehet fizetni magyar bankkártyával. Aztán megmutatták, hogy hol van Apeldoorban a Lidl, és hát ott kipróbáltam a bankkártyámat, azt lehet vele vásárolni, és akkor mindig oda mentem. És eleinte csak hátizsákkal. És akkor ott ugye, amikor végzek, akkor nagyon gyorsan be kell pakolni a hátizsákba, és egyszer észrevettem, hogy egy ilyen... Jó, hát már előtte is láttam ott a boltban, hogy ilyen nőies mozgású fickó. Na mindegy, ő volt a pénztáros pont akkor. Igen? Észrevetted? Mit? Egy nőies mozgású fickó. Azt nem lehet nem észrevenni. Azt megnézted? Nem, azt nem lehet nem észrevenni. Igen, hagyjuk már, persze. Figyelj, Gyulai Várfürdőben dolgoztam, karbantartóként. Nézted a nőies járású fickókat, mi? Nem, ők néztek engem, bazd meg. A zuhanyzó, amikor mentem fürdeni melósként. Ott mentél a nőies mozgású fickók anyátkor. Mellé fürdeni. Anyátkor. Nem, a Gyulai Várfürdőben, amikor karbantartóként dolgoztam, ott a vendégek között volt majdnem rengeteg még buzi. Szúnyábbat mondtam, de volt rengeteg buzi mondom. A vendégek között, és amikor zuhanyoztam, ők rendesen megbámultak. Na, amikor ez a fickó a pénztárba ült, és pakoltam be a hátizsákba, lehetett látni, hogy egy csillog a szeme. Meg így figyel rám, meg így mosolyog, meg mit tudom mi. A következő az volt, hogy már igen, találtam a kerékpár úton egy Albert Heijnes ilyen, nem tudom most, hogy hol van, ott hagytam, mindegy. Bent a kéróban. A bevásárlókocsiba, amit be kell tenni, Albert Heijnes érme. Na, onnantól kezdve a Lidlbe azzal mentem be. Betoltam a bevásárlókocsit, és az első bevásárlás alkalmával nem is néztem, hogy milyen sorba állok be. A fickó megint ott van a pénztárban. De föl sem tűnt semmi, csak az, hogy kipattan a pénztárban, és segített bepakolni a kosárba. Érted? És nekem ez rohadt kínos volt. Hát, érted, meg tudom csinálni, hagyjatok már békén. Meg előtte senkinek nem segített. És ott nekem gyorsan berámolt, meg minden visszaült, és így megint csak mosolygott. Következő alkalom, amit így feltűnő volt, hogy na jó, rövidre zárom. Utánam dobott egy csoki zivecskét, bele a kosárba. És így utánam kacsintott. Szóval ez az, szerinted ez félreérthetően, vagy nem félreérthető? Én erre nem vagyok kíváncsi. Beledobott a kosárba, a bevásárló kocsiba egy csoki szívecskét. Apa, nem érdekel a magánügyed. Nem a magánügyem, basszus! Figyelj ide, mit kell ilyenkor tenni? Mi az egészséges reakció erre? Tehát hogy kell leépíteni? Semmi! Elmész onnan. Kész. Hát, mindig is ezt tettem, tehát akkor, bevásároltam, akkor és eljöttem. A problémát. Na jó, de nagyon kellemetlen, mások meg ott mögöttem így mosolyognak, meg örülgetnek. Olyanok, mint a halak, elfelejtik. Az biztos. Na, akkor meg... Na jó, csak rohadt kínos, mert most már nem menjek többet a Lidlbe. Hát ott tudok csak... Átmész másik pénztárhoz. Az igaz. Mi van, hogy gyorsan átül? Na jó, hagyjuk. Ennyi. Semmi jelentősége egyébként, hát... Jó, gondolkodtam rajta, mi sinek, megverjem, vagy mi. Ugye kamera figyel, meg na, hagyjuk. Na, mindegy, jó, te jössz. Milyen volt? Egy hónapja itt vagy. Az a baj ezzel az egésszel, hogy tényleg, ez az egész olyan, mintha kétszeresen élném meg. Tehát kint vagyok külföldön, tényleg nagyon nehéz. Nagyon sokat túlórázunk, és még itt vagy te is. Ez őszinte volt. Igen. Sajnos. Igen.
Tehát, na jó, akkor csak arról te a még egyszer ugyanannyit jelentesz, mint maga az egész külföldi kintlét, ez a... Nincsenek itt a haverok, nincsen... Itt vagyok. Köszönöm. Na jó, akkor jó, nekem, add elő nélkülem. Szerintem képes lennék rá, nem ugyanúgy. Nem úgy értem a történetedet. Egy hónapja itt vagy és? Ja, egy hónapja itt vagyok. Aha. És? Én már három. Pár nap múlva leszel egy hónap, én meg pár nap múlva három. Én már meg vagyok egy hónapos. Jó, akkor én is mindjárt három hónapos. Tizenhanyadika van? Lépjünk tovább. Tehát, hogy viseled? Hogy érint? Hogy éled meg? Új munkahelyed van. Mi vagy? Marhafülszkennelő. Arról már beszéltem a múltkor. De hogy halad? Marhafülszkennelés, hogy halad? Hát tegnap elvesztettem három számot. Most nagyon nehéz lenne elmagyarázni, hogy az egész hogyan működik. Tényleg benne lesz a portfóliódban? Mi? Marha fülszkennelő. Meg marha orjuk mosó és marha mellkas zsír levágó. Nagyon jól fog mutatni, fiam. Na még egyszer. És rendezvénykivitelező, dolgoztunk akkor még a Sehol szigeten, mit lehet írni? Szartakarító, fűvágó. Fűszívó. Na várjál, mi voltunk biztonsági őrök a Hondában. Biztonsági őr. De az nem biztonsági őr volt, hanem mert mit csináltunk? Gépekre vigyáztunk, kannásborral. Biztonsági kannásborivó. Hú, basszus, ott mennyi kannásbor elfogyott. Azon a dombon, amikor a személytelepet rekultiválták. Biztonsági kannásborivó. Voltál már fakitermelő? Fakitermelő. Akkor hol dolgoztam még? Az első munkahelyem az a nőtincsi volt. Utána Ausztria, nem előtte utána volt? Utána Ausztria, akkor voltam festő, segédmunkás. Segédmunkás, ahol nem fizettek ki. Festő, segédmunkás. Nem fizettek utána ki. Utána jött a Connexio. Kutyatápgyáros. Kutyatápgyárt, ja. És azt hiszem, hogy nagyjából ennyi. Nem, most vagy itt. Hát a Connexio után nem volt semmi. Jó, de most már itt vagy. Hát most már Hollandiában előre törsz, érted? Van. Már van egy előrelépésed. A lényeg az, ja, hát most ez mai nap megfogalmazódott bennem, ezt muszáj mondani. Nem győzöm mostantól hangsúlyozni, hogy tanulni kell az angol nyelvet. Bármi legyen is, az angol ez nyelvet igaz. Tanulni kell, és kész. Ugyanis borzasztóan sokkal jobban tudsz érvényesülni, hogyha tudsz legalább egy kicsit angolul. Van itt olyan ember, aki nem tud nagyon angolul, épp csak el tudja mondani, hogy hol lakik, de akkor is valamilyen szinten tud érvényesülni, meg tudja magát értetni a másikkal. Én ennél egy kicsit jobb szinten járok, de tényleg számít az angol nyelv. Hogyan számítana? Nekem mindenki tanuljon angolt, ez a lényeg. Ha ki akar menni, ha érvényesülni akar, ha jó pénzt akar keresni, tanuljon angolul. Nem csak angolul, ha Európában akar maradni, akkor tanuljon németet. Tehát tanuljon nyelvet, ez a lényeg, kész. Tanulni kell nyelvet, mert meg kell magadat értetni a másik emberrel. Ez nagyon-nagyon fontos. Kész. Én is nagyon nagy szerencsének tartom azt, hogy nem tudok kommunikálni magyarul senkivel. Ugyanis rá vagyok kényszerítve, hogy utána járjak mindennek, hogy éppen mit mondtak nekem. Vagy nekem mondjuk sok időm nincs, mert ugye szalag, hát nem szalag munka, de jön a harha. Hát én már azon a szinten járok, hogy tudok társalogni arról, hogy hol dolgoztam otthon. Hány éves vagyok, milyen iskolába járok, hova akarok menni tovább dolgozni, miért jöttem ide dolgozni. Miért jöttél ide dolgozni? Mondd el angolul. BMW-r. az ér az hogy van? Nem tudom. A two BMW az the BMW-hez, ugye? Igen. Na jó, akkor ezt hagyjuk ki. A nyelv az igen fontos, nagyon nem fontos. Nem fogok most nekiállni angolul beszélni, ugyanis én tudom, hogy tudok érvényesülni. Ciki. Nem ciki. Én akkor beszélek angolul, amikor muszáj. Egyébként utalva. Gyűlölök angolul beszélni, ugyanis szar az akcentusom, basszus, még mindig vérfolt van az ujjamon. Pedig azért már láncot tettem vissza, meg kezet mostam. Én is idefele. De még mindig van vérfolt az ujjamon. Nekem meg marhaszagú a két kezem. De még mi, basszus, hát tényleg, ma már mostam kezet, nem is tudom hányszor. De én meg fertőtlenítettem meg mindent. Vizet. Vizet. Jól van már. De jól van, kapcsoljuk ki a kamerát.